All right, everyone. Szép estét kívánok mindenkinek. It's very tough to break the silence of such a fantastic crowd. Annyira jó volt hallani, hogy ilyen kedélyesen beszélgetnek, egy kicsit ezt rossz nekem most itt félbeszakítani. And it's wonderful to see so many old friends and new friends in the Alcatraz together. Nagy örömre szolgál, hogy régi barátokat, régi arcokat is láthatok önök közt, új barátokat is, illetve az Alcatraz dolgozói is itt vannak velünk. Tonight we are all criminals. Ma este mindenki börtöntöltelékké vált. So whether you identify yourself as a criminal or not, you have been invited on that basis. Akár bűnügyi szereplőnek érzi magát, akár nem, ma ebben a helyzetben találjuk mindannyian magunkat. My name is Niklas Trové. I am the Swedish ambassador in Hungary. Niklas Trövének hívnak, és én vagyok Svédország Magyarországi Nagykövete. And I have the pleasure of living next door to one of Sweden's best crime novelists. És abban a nagy kiváltságban van részem, hogy az egyik legjobb regényíró, svéd regényíró mellett lakhatom. We haven't managed to measure the distance, but I think it's roughly 2 meters. Nem sikerült még nagyon megmérnünk, de talán 2 méter választ el bennünket. We're almost living together. Szinte olyan, mintha együtt élnénk. I wish. Vagyis én ezt csak remélem. And then it happened actually many years ago. I think we came up to 5 years ago, right? Yes. That I got a call from an old trainee of mine. Egészen pontosan 5 évvel ezelőtt került arra sor, hogy egy régi tanoncomtól kaptam egy telefonhívást. I was then the ambassador in Baghdad. Akkor éppen Bagdadban töltöttem be nagyköveti küldetést. And the young lady sitting next to me here, Kristina Ohlsson, called me from Stockholm and she said, "Can I come to you in Baghdad?" És akkor ezt a telefonhívást kaptam Kristina Ohlsszontól, aki itt ül előttünk, hogy én meg szeretném önt látogatni Bagdadban. My job is so boring. Annyira unalmas a munkám. She was then working with the Swedish Security Service. Vagy mondjam el, hogy akkor a svéd titkosszolgálatnál töltött be pozíciót, Kristina. And how could I deny such a request? Egy ilyen jellegű felkérésnek ugyan hogy mondhattam volna nemet? So she came to me and she worked in Baghdad and we were all around in Iraq together in the middle of the war for half a year or so. Nagyjából fél éven keresztül, pontosan amikor a háború éppen zajlott, jártuk Bagdadot és egész Irak területét. And the day when she left, we had made a nice cake for her. És a búcsú buli alkalmával egy szép tortát készítettünk az ő számára. And then she said, you know guys, I have a little gift for you as well. És azt mondta, hogy bár ti is készültetek nekem ajándékkal, én is hoztam nektek valamit. And it turned out that she, during her 6 months in the embassy with a lot of work, she had written a novel about the embassy itself. És kiderült az, hogy az alatt a fél év alatt, amíg nagyon sűrű elfoglaltságokat töltött be a nagykövetségnél, ő egy könyvet is megírt, mégpedig a nagyköveti munkáról. I won't disclose the whole plot, but she was the one who was murdered in the embassy pool. Mégis ebben a könyvben őt gyilkolták meg a nagykövetség medencéjében. And I was the ambassador trying to conceal that from the police. És én az a nagykövet voltam, aki ezt a rendőrség elől próbálta eltitkolni. I'm very happy that that book was never published. Én nagyon örülök, hogy ezt a könyvet soha nem látta kiadó. Anyway, it is a great pleasure for me to have my 2 very good friends, Camilla Grebe and Kristina Ohlsson, here with us tonight, all the way from Stockholm tonight to Budapest. Nagyon nagy örömre szolgál az, hogy itt van közöttünk mind Camilla Grebe, mind Kristina Ohlsson, Stockholmból, Svédországból, itt most Budapesten. And I think we should give them a big hand of applause. But then of course an embassy needs to have also a purpose with everything it does. A nagykövetségnek mindenben indokot kell találni, hogy miért szervez valamit. At least we have to pretend that we don't just have a party. Ugye nem lehet egyszerűen csak úgy bulit szervezni, hogy nem találunk rá indokot. So the thought of that is that we thought it would be interesting for a Hungarian audience to see 2 young female crime authors from Sweden. Úgy gondoltuk, hogy a magyar közönség számára érdekesnek bizonyulhat az, hogy 2 fiatal hölgyet hívunk meg, akik bűnügyi történeteket, krimiket írnak Svédországban. And to hear a little bit about how it comes that they started writing crime stories and how it is to be
a young female author in Sweden today? Miért kezdtek el egyáltalán bűnügyi regényeket írni, illetve milyen nekik az nőként, hogy ilyen történetekről írnak nekünk? And how come that their books have been translated to so many languages all over the world? Illetve az is nagy kérdés előttünk, hogy hogyan lehetséges, hogy ennyire sok nyelvre lefordították az ő műveiket. And how come that they belong to this wave of Scandinavian crime literature that you have all read some books from Scandinavian authors. És szinte biztos vagyok abban, hogy a jelenlévők közül szinte mindenki olvasott el már legalább egy skandináv regényt vagy krimit, és hogy hogyan lehetséges, hogy ez a két hölgy ebbe az áramlatba, ami most így duzzad, ők is bele tudtak csatlakozni. And the second purpose of this evening, the serious purpose, is the following. Az estének van azonban egy úgymond szigorúbb vagy komolyabb oka is, és ez pedig a következő. We have the problem that Sweden is very often seen as too much of a model and too much of a paradise in Hungary. Nagyon sok esetben Magyarországon, Svédországra úgy tekintenek, mint egy követendő példa, mint maga a földi paradicsom. And we want to show sometimes that there is also another side. We are not a paradise. There are problems in our country too. And we want to see where are those problems? Where do they come from actually? Vannak azonban Svédországban is problémák, ezeket szeretnénk egy kicsit megvilágítani, és hogy ezeknek hol is van a gyökere. And some of those problems are all over in Europe, so they are common human problems, let's say. És vannak ezek közül a problémák közül olyanok, amelyek általánosabb jellegűek, Európa szerte mindenhol megtalálhatók. And of course the books of these two authors are actually it's fiction, right? És az itt ülő két szerzőnek a művei, a találmány szüleményei, ugye jól tudom? And of course Camilla is also writing books about Russia, which makes me even more interested. Camilla még Oroszországról is ír, és pont emiatt még inkább felcsigázza az érdeklődésemet. And we know there are some problems there, right? Tudjuk, hogy azért Oroszországban is akadnak problémák. Okay, I won't speak very much longer. We have on the stage to help us with this introduction. We have, of course, the translator who has already presented herself. Nem szeretném tovább szaporítani a szót, a színpadon még vannak segítőink ennek az estének a lebonyolításában, többek között a tolmács. We have our moderator who will lead the discussion tonight. Itt van közöttünk a moderátor, Galgóci Tamás, aki le fogja vezetni a ma esti beszélgetést. And then we have the publisher of the two authors' books. És a két szerző könyvét kiadó képviselője, vezetője is itt van közöttünk, Balázs István. And I really encourage you to ask a lot of questions after the introduction, so that everything that you have wondered about Swedish crime literature, whatever, this is your chance. Nem csak a beszélgetés fog itt fönt a színpadon zajlani, hanem lesz lehetőség kérdezni is, és bátorítanám önöket, hogy minél bátrabban tegyenek fel különféle kérdéseket, mindaz, ami eddig foglalkoztatta önöket a svéd krimikkel kapcsolatban. And when we have worked a little for, let's say, 45 minutes, an hour or so, there will be a lavish buffet somewhere here coming up by Chef Gábor. És az 50-60 perces beszélgetést követően a Gábor séf egy nagyon kiváló válogatással fog minket meggyönyörködtetni a svéd konyha remekeiből. And there's plenty of wine, free wine in that bar over there. És ha nem tévedek, akkor szinte korlátlan mennyiségben áll rendelkezésre a tőlem oldalra található bárpultnál a bor és egyebek. And then we will listen to a wonderful jazz duo that will come and perform for us here. A későbbiekben egy mesés jazz duo fog előadni számunkra. And then behind there we have a DJ also who will come and play. He's directly from the Baltic Sea, I heard tonight. És van köztünk egy DJ is, aki az est további részében fog minket szórakoztatni, aki a balti tengerről, az északi tenger részéről érkezett. So I think we have a full night. And then the bar is open there for you who want to buy things later on, orange juice or whatever. Tehát teljesen komplett programmal álltunk elő. Ha esetleg valaki későbbiben narancslevet kívánna, meg ott a hátsó pultnál tudja majd ezt megrendelni. So finally, just let me thank also all the organizers of this, and there's one person I want to mention especially, Edina, come here. Szeretném megköszönni a ma este szervezőinek a munkájukat, és kifejezetten szeretném megkérni Edinát, hogy jöjjön ide előre. Edina is the real boss, I'm just the ambassador. Igazából Edina az igazi főnök, én csak a nagykövet vagyok. And thank you also to the Alcatraz, the staff of the Alcatraz. You're all over here in the bar and around and over there.
Thank you for helping us with this event tonight. És nagyon szépen köszönjük az Alcatraz munkatársainak is a hozzájárulásokat és segítségüket a ma este megszervezésében. So let the horror begin. Welcome everyone. Thank you. Úgyhogy induljon a horror. Hölgyeim és uraim, engedjék meg, hogy a moderátor előtt én is szóljak pár szót. Ladies and gentlemen, before the moderator takes on, I would like to share a few words on behalf of the publishing house. Magam előtt látom a többi irigykiadót, hogy milyen mázlia van az Animus Kiadónak, hogy ilyen svéd nagykövet dolgozik a Budapesten. I see all the other publishing house representatives going green with envy, seeing what kind of a great ambassador Sweden has sent to Hungary. Úgyhogy köszönöm az Animus Kiadó nevében is, és a többi kiadó nevében is, mert el kell, hogy mondjam, hogy nem csak mi adunk ki skandináv krimiket, ahogy a sorozatunk címe jelzi. I would like to thank you, His Excellency, for that. And actually, I would like to thank you that on behalf of all the other publishing houses, since we are not the only one to publish Swedish crime stories. Egy pár mondatot arról, hogy mi miért szerettük meg a skandináv krimiket. I would like to share a few words about why is it that we really took Swedish crime stories up. Feltehetően nem mondok újdonságot, mindenki más is ezért szereti, hogy nem egyszerű bűnügyi történetek, ahogy mi látjuk. Probably I'm not going to share anything new, that these are not merely crime stories as we see them, hanem a társadalmi hátteret is megismerjük, ahogy erre a nagykövet úr is utalt. but as His Excellency also pointed out, we get a glimpse into the social and demographic background of the country as well. És személyesen is nagyon élvezem azokat a finom pszichológiai megfigyeléseket, amelyek szinte minden skandináv krimiben megtalálhatóak. And I personally observe the psychological intricacies, delicacies with great delight that can be found in almost all Swedish crime stories. Például, ahogy Kristina Ohlsson csak egy olyan pici kis elejtett mondat a Dávid csillagok című Tusenkjönor. The Chosen. Dávid Cianor című könyvében, amikor arról beszél, hogy a skandináv szülők a skandináv emberek nem biztos, a svéd emberek nem biztos, hogy elismeréssel tekintenek arra a másik emberre, aki a gyerekéből próbál élsportolót nevelni. For example, there is this little part in Kristina Ohlsson's book, The Chosen, whereby there is a part where she refers to the fact that probably Swedish parents might not look with applause to those parents that want to make their children a professional sport person, for example. Ez nagyon érdekes volt számomra, ez a kis apróság. Vagy ahogy a Camilla Grebe szerző páros úgy elejt egy mondatot, hogy milyen sok egyszemélyes háztartás van Stockholmban. And there is another sentence that I really like in Camilla Grebe's book. The latest book, the Therapist, in that whereby it says that there are so many single-person households in Sweden. Thank you very much. És végül arra utalva, amit nagykövet úr mondott, hogy sokan paradicsomnak tartják Svédországot, én ezt kiterjeszteném egy kicsit Skandinávia. Én bevallom őszintén, én magam is ezek közé tartozom. Well, His Excellency also mentioned that many people consider Sweden, and not just Sweden probably, but the Scandinavian countries, as very desirable, where someone would very much want to live.
and actually I'm one of those people myself. De nyilván az életszínvonal is magas, a szociális juttatások is széleskörűek, ezt mindannyian tudjuk. Well, the standard of living is fairly high, social services are fairly advanced, we all know that. De nem is ez jutott most eszembe, hanem amikor errefelé jöttem, eszembe jutott, hogy valami Skandinávia, skandináv krimik, több országot értünk ez alatt. On my way here, what I was really thinking about is that by Scandinavian crime stories, we mean different countries, a number of countries. Kiadtunk izlandi, norvég, svéd, dán, finn krimiket ebben a sorozatban. In this series, we have published crime stories from Iceland, Finland, Norway, Sweden and Denmark as well. És olyan békésen elférnek ezek az országok ebben a sorozatban, és tudom, hogy egyébként is szorosan, barátian együttműködnek. These countries get along not only within our publishing house's profile, but in real life, these countries get along as well. És úgy elgondolkoztam, hogy el lehetne képzelni egy olyan sorozatot, hogy közép-európai krimik. And I was wondering whether we could publish crime story series, for example, with the title Central European Crime Stories. És hát hadd kívánjam mindannyiunknak azt, hogy előbb-utóbb elérjünk idáig, és ebben is kövessük a skandináv példát. I have the desire that we would reach this point and that we would be able to follow the Swedish and the Scandinavian example even in this sense. És most átadnám a moderátor úrnak a mikrofont, de először hadd mutassam be pár szóval Galgóci Tamás barátomat. Before I pass the microphone on to our moderator Tamás Galgóci, let me share a few words about him. Nem is tudom mióta ismerem őt, de hát 20 éve. I have known him for about 20 years. És Tamás és felesége Monika egy ekultura.hu oldalt működtetnek, és azt mondhatom, hogy lelkesedésből, szerelemből, minden anyagi érdektől mentesen valami fantasztikus munkát végeznek, és foglalkoznak könyvvel, zenével, filmmel, és ebből következően aztán azt hiszem, hogy Magyarország legolvasottabb és legszélesebben tájékozott emberei közé tartoznak. Tamás and his wife Monika run a website www.ekultura.hu, and they do it not with the intention of getting fairly rich, but with the intention of spreading knowledge. The site deals with art, culture, and all sorts of expressions of culture. And for this reason, I believe that they are one of the most well-informed and intelligible people that you could ever encounter. És az a hivatásuk, azért csinálják mindezt, hogy mindenki más is lehetőleg tájékozottabb legyen. And their intention in doing so is that they would pass on the knowledge that they have so that everyone would be as well informed as it is possible. És azt külön szeretem bennük, hogy közben nagyon jól szórakoznak. And what I particularly like that while doing this, they are also enjoying themselves. Tamás, tiéd a mikrofon. Tamás, the microphone is yours. Köszönöm. Hát kettős okból is zavarban vagyok, ugye elsőre. 3. Fel kell szerelnem a mikrofon. Nagykövet úr a kérdésem egy részét kilőtte. Az István szavaitól meg teljesen elérzékenyültem. És nagyon jó esett. Nem tudom, hogy ez így hallható-e, vagy... Köszönöm. Kézben. Jó, akkor variálunk. Oké. Az első kérdésem, és tulajdonképpen az összes többi kérdésem, mind a két hölgyhöz intéződik, aki mellettem van. És miután egy kicsit kifutottunk az időből, megpróbálok gyorsítani a tempót. Önök szerint miben tér el a skandináv krimi a franciától, a spanyoltól vagy az angol száztól? I believe the audience would also like to understand the question. So what is, I'm addressing my questions to both of you.
The question would be, what do you see the difference is between Scandinavian or Swedish crime stories as such compared with French, Spanish or Anglo-Saxon crime stories? Well, I must admit that I think this is very much a question of an outside perspective. I don't think that Camilla and I walk around and think of ourselves as a group of Scandinavian writers. We see us as individuals, and I find it a bit tricky for myself to see what unites us. Én úgy gondolom, hogy nem egyénenként tekintünk magunkra, sokkal inkább egységesebben és arra összpontosítunk, ami minket összeköt. And also, I'd just like to add that when I look, for example, at Anglo-Saxon writers, I see certain things that unite them and that they have in common, but I also see a lot of things that they do not have in common, and I think that it can be said the same thing about Scandinavian writers. Ha angol száz szerzőkre gondolok, nagyon sok dolog van, ami úgy látszik, hogy összeköti őket, de még számosabb az, ami a különbség akár, de ez ugyanúgy elmondható lenne a skandináv szerzőkről is igazából. I agree with Kristina. I don't think there is such a big difference. Or maybe the big thing is that the Scandinavian crime writers have become so successful. Maybe that's the difference. And that's an entirely different question. Why is it the case? But I think if you look back in time, in the 70s, we were different in that we have a tradition of writing political crime. I'm thinking of Sjöwall Wahlöö, which is a husband, or was a husband and wife writing team, and they were very successful and were very left-oriented politically. But since, and that sort of started the Scandinavian crime wave. But since then, and if we look at it today, I don't think it's that different from European crime, for example. Hogyha nekem kellene erre a kérdésre válaszolni, akkor igazából egyetértek Kristinával, abból a szempontból, hogy én sem látok túl nagy különbséget. Esetleg azt tudnám megemlíteni, hogy a skandináv szerzők jóval sikeresebbek, mint az angol szászok. Hogy ennek mi az oka, az messzere vezetne, és esetleg arról külön lehetne beszélni. Mindenesetre azt látom például, hogy a 70-es években a Svéd szerzőpáros, akik már nagyon sikeresek voltak, onnan indulhatott ez a történet, ők eléggé baloldali beállítottságúak voltak. Mindenesetre konklúzióként tényleg nem látok óriási nagy különbséget más nemzetekhez képest a skandináv, illetve a svéd irodalmat illetően. Ez érdekes, mert szerintem abban a jelenlévők közül mindenki egyetért, hogy érezhető, tehát hogyha az ember olvas egy svéd vagy egy norvég krimit, meg elolvas mondjuk egy amerikait, égesföld, a skandinávok sokkal nagyobb hangsúlyt helyeznek a szereplők, különösen a főszereplők magánéletére, gondolataira, privát szférájára, mint az amerikaiak. Ez nem meghatározó esetleg? This is fairly interesting what you are saying, because as far as I see, for example, when I read a crime story from Swedish or a Norwegian author, compared with someone from the US, where I see that the former places much more emphasis on the personal aspects, on the private life of the protagonist. What is your take on that? I do notice that difference. Actually, before I started to write books myself back in 2008, I was basically only reading American and British male writers, and they never wrote anything about the characters' private lives, basically. Nothing that wouldn't add anything to the story. And I felt very inspired by that. And then I came to my publishing house with my manuscript, and they actually said straight to my face that you need to add something about the character's private life, because that's how we do it here. So it seems to be some sort of tradition that is also very much defended by the publishing houses itself. It's just something that should be in it. Teljesen egyetértek, mielőtt én elkezdtem volna írni, én magam is kifejezetten csak amerikai és egyéb angol száz szerzőktől olvastam bűnügyi történeteket, és amikor én magam is elkezdtem írni 2008-ban,
akkor alapvetően azt láttam, hogy leginkább férfiak írják ezeket a történeteket az említett szerzői háttérrel, és ez engem inspirált, úgyhogy amikor a kiadóhoz mentem és megmutattam a kéziratomat, akkor maga a kiadó volt, aki ragaszkodott ahhoz, hogy más irányultságú legyen az a könyv, amit kiadunk. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy ilyen tradicionális szemszögből megközelíthető kérdés. I mean, even there, if you look at the American writers, there's things are changing. If you look at Gone Girl, for example, it's the leading, it's the characters that are the important thing in the story, and what really builds the plot. So I think it's changing, and for me, that's the most important thing: creating the characters and explaining why, in a way, why they behave the way they do, and why they do the things they do and commit these crimes, for example. That's the most important thing for me when I write. Én ezzel egyetértek, ugyanakkor azt látom, hogy változás történik. Például Amerikában is, Gongard esetében egyre inkább a szereplők jelleme is előtérbe kerül, és ami személyesen engem illet, én kifejezetten szeretem azt megmagyarázni, hogy miért viselkednek úgy a szereplők, ahogy viselkednek, hogyan áll össze a személyiségük. Értem. Az egyik ismerősöm azt mondta annak idején, hogy ha lopják a munkádat, tehát másolják, amit te csinálsz, akkor valamit jól csinál. Ha ezt veszem alapul, akkor az amerikaiak másolják a jó technikát krimi szinten. Well, once my colleague said that if you do something right, people will copy it. So if you're doing it all right and the Americans are copying that, that means that you're doing something right. Thank you. Köszönjük szépen. Szívesen. Svédországot nagyon demokratikus és toleráns államként képzelem el. A fogadtatás szempontjából van annak jelentősége, hogy nő vagy férfi írja az adott krimit? I imagine Sweden as a very democratic and a very tolerant country. In this sense, does it matter whether it is a male or a female person writing the book? I don't think it matters, but time and time again we have this discussion, why are there so many female crime writers? And you know, in all other areas of life, like if you look at within in companies or research or whatever, people are just happy to see women, but when it comes to writing crime stories, it's such a big thing, and I just don't know why. Igen, én azt gondolom, hogy ezt látjuk ténylegesen, például a cégek vagy kutatási területen, hogyha megvizsgáljuk a résztvevők nemi arányát, ott teljesen elfogadott a nők nagy száma, és ennek mindenki örül is. Azonban nagy a meglepetés, amikor arra kerül a sor, hogy azt látjuk, hogy bűnügyi történeteket írnak nagy számban nők, nem tudom, hogy ennek mi lehet az oka. I completely agree with Camilla. I have very little to add to that reasoning, actually. I think with regard to your question, can we see differences? Does it matter if it's a woman or a man? With regard to the story, I think that in some aspects you can notice difference. I think that with reference to what you said before, with the character's private life, I think that women and men tend to describe different angles of the private life. Women tend to write more about picking up kids from daycare centers, doing the dishes, the groceries, because we still see that women do a lot of that work, the household work, even if they work full-time. So it just reflects society as it is, but I think that when male writers write, they write from their perspective and they do less of that at home, which also is shown in the books. But that's basically the only difference that I can come up with. That would be something that I can pinpoint and say here is a difference. But igazából teljesen egyet kell értenem azzal, amit Camilla mondott, de hogy a kérdésre válaszoljak és a különbségeket taglaljuk, esetleg azt tudnám mondani, hogy magában a történetben lehet megfigyelni különféle tónusokat, attól függően, hogy az adott könyve női vagy férfi szerző tollából született. Például a magánéletnek olyan elemeit emelik ki, például a gyermekért elmenni az óvodába, vagy a bevásárlást elintézni, amit esetleg ugye a férfi más szemszögből közelít meg, és nem arról ír. Én talán ennyit tudnék csak felvázolni, mint legnagyobb különbség. One
difference, though, is that when you are a female writer, the questions you sometimes get from journalists, for example, they tend to be different. Okay, men never get the question, what is it like to be a male writer, for example, and nobody ever asks them, what's your favorite dish? Can you share your recipe? And what's your favorite diet? How do you keep fit? Eszembe jutott mégis egy különbség, ez pedig arra vonatkozik, hogy milyen kérdéseket kapunk az újságírótól. Tudtommal a férfi kollégáimtól soha nem kérdezik meg az újságírók azt, hogy mi a kedvenc étele, megosztaná a kedvenc receptjét az olvasóinkkal, illetve ha diétázik, akkor milyen diétát követ. De akkor ezek szerint a sajtó Svédországban egyaránt figyel a nőkre és a férfiakra is, legalábbis, hogyha a krimírókról beszélünk, de az olvasók szinten akkor nincsen különbség, tehát egyformán veszik, egyformán rajzanak a könyveket, függetlenül attól, hogy milyen nemű a szerző. Well, in that sense, I see that journalists do take different attention and pay attention equally, let's say. But as far as the audience is concerned, there does not seem to be a difference in whether they're male or female, or the author is male or female. They equally enjoy the books. Am I right when I say this? It's very difficult for us to answer really what the readers like and don't in books. So what was the specific question? What was it? Az olvasóknak teljesen mindegy, hogy nő vagy férfi könyvet, csak jó legyen? It doesn't matter to the readers whether the book was written by a male or a female. The only thing that matters to them is that the book would be good. I would agree, and I would hope that it is. We also notice in Sweden that most books, I think it's 80%, are bought by women. And then they can also be read by men, but women are the buyers. So when you decide what it looks like, you always think more about women than men. Igen, egyetértek ezzel, hogy nem számít, ugyanakkor azt is megállapíthatjuk, hogy maga a könyvvásárló sokkal inkább a nő. Tehát azt látjuk, hogy a könyveknek a 80%-át nők vásárolják meg, és a későbbiekben azt majd a férfiak is elolvassák, de a vásárlás maga a nők által történik, pontosan emiatt kell figyelembe vennünk azt, hogy néz ki a könyv, amikor a piacra dobjuk. Ezzel most egy kicsit meglepődtem. Én nem gondoltam volna, hogy a hölgyek jobban vezetnek a kicsit erőszakosabb dolgokhoz. A borítókra visszatérve, vagy ha már itt szóba került, a külföldi kiadások borítóit nézve nekem feltűnt, hogy mennyire mások, mint az eredeti svédek. Ebben mennyi beleszólásuk van, illetve mennyire tetszenek jobban a külföldi borítók, mint a hazai svéd borítók? Well, I'm pretty surprised to hear what you just said, but nevertheless, I see that. And I would like to ask that question, which has to do with the cover of the books. Most of the time, the books come out with a different cover when it is published in a foreign country. How much of a say do you have for that? And has it happened that you preferred a foreign edition much more than the original? I don't think Yes, I have been asked once by my American publisher whether I like the cover or not, but mostly we don't have much of a say when it comes to foreign covers. And with regards to your second question, yes, I mean, it's happened a lot of times that I've preferred the foreign cover to the Swedish one. A kérdésre válaszolva, ha most így fel kell idéznem, talán egyszer volt az, hogy az Egyesült Államokból megkerestek és kikérték a véleményemet. Ez nem nagyon jellemző, viszont a második kérdésére válaszolva igen, sokszor előfordult már az, hogy a külföldön megjelent könyvet és annak a borítóját sokkal inkább kedveltem, mint az eredeti svéd kiadást. It's exactly the same for me. I was just thinking, I think it's the UK, the US and Germany who actually ask what I think, and then they ask the question like this. Actually, it's not a question, it's more like, we hope you love it as much as we do. Igen, teljesen egyetértek én is a Camillával, és azt hiszem az amerikaiak, a britek és a németek azok, akik leginkább felteszik a kérdést, sőt nem is felteszik a kérdést, hanem azt szokták mondani, reméljük legalább annyira tetszik majd neked is, mint amennyire nekünk tetszett ezek. Nekem mondjuk
Lotus Blues-nak a magyar borítója jobban tetszett, mint amit láttam külföldön. Lotus Blues cover is something that I preferred much more in the Hungarian version than what I saw abroad. Sokkal színesebb. It is much more colorful. The Hungarian than the Swedish, or The Hungarian. compared to the Swedish one? És a svédhez viszonyítva? Vagy az amerikai. Either compared with the Swedish or the American as well. Oh, there is no American actually. But yeah, it is more colorful. I always like when there is a face on the cover. I think that makes it more personal. It signals something to the readers. I think it's a really nice cover actually. Amerikában még nem jelent meg, úgyhogy a svédet láthatta, de igen, annyit el tudok mondani, hogy nekem nagyon tetszik az, amikor a könyvborítón látok egy arcot, ez sokkal személyesebbé teszi, és pont emiatt a magyar kiadás tetszik nekem. Ennek örül. Visszatérve egy picit a pályafutások kezdetére, annyi műfajok közül miért pont detektív regényeket választottak? Miért ezt kezdték el írni? Why did you choose, to go back to the beginning of your careers as writers, why did you choose to write crime stories? For me it was, well actually I've been writing stories since I was 7. I always said that I would once become a writer, and I don't think I actually believed it until I had written my first book, which was in 2008. I wrote partly for the same reason as I was going to Baghdad once, because I was bored at work, and I truly loved to create this new universe and spend time there as much as I could. But crime stories came from I was reading a lot of crime stories, and B, I was working for a security service, which is a police organization. So I had so much that I could use for free. I had a handcraft that I knew. I had a way of building stories that I could handle, and I had the theoretical capacity to write the stories. Én egészen 7 éves koromtól kezdve írogatok történeteket, és mindig is azt mondtam, hogy egy napon én majd író leszek, amit egészen 2008-ig, amíg ténylegesen íróvá nem váltam, nem is hittem el. És az indok az tulajdonképpen az volt, amit már a nagykövet úr is említett, hogy unatkoztam. És azért egy új világot teremtettem, amelyben én magam is megélhettem mindent, és hogy pontosan miért bűnügyi történeteket? Egyrészt azért, mert nagyon szerettem én magam is bűnügyi történeteket olvasni, másfelől pedig titkosszolgálati munkatársként ehhez volt hozzáférésem, ez volt benne már a fejemben, ehhez volt tapasztalatom, amelyet fel tudtam használni a későbbiekben. Well, for me, I grew up in a home filled with books, and together with my sister, who is 2 years younger, we started reading all these classical Swedish crime novels from a very early age. I think I was like 8 or something when I started to read Sjöwall, which is very realistic and very brutal in many ways, and sort of got hooked, I think. I really enjoyed reading, and I enjoyed the genre. And as it turned out, many years later, my sister and I started writing crime novels together. It's really, it's a fun memory actually, thinking back about that huge bookshelf. Hát nagyon-nagyon sok könyvünk volt, és a hugommal, aki nálam 2 évvel fiatalabb, együtt kezdtünk el klasszikus bűnügyi regényeket olvasni. Ha jól emlékszem, már egészen 8 éves korunktól, nagyon korán, és például Rebel Ballet nagyon realisztikus, nagyon erőszakos történetekről számol be. Egyszerűen csak nagyon megkedveltem ezt az írományt, ezt a fajta stílust, és annyira a kedvencemmé vált, hogy később a testvéremmel együtt kezdtünk el végül is írni könyveket. Köszönöm. Mielőtt én kérdezném tovább, feltenném a közönség felé a kérdést, hogy remélem sok kérdésük van. Itt a lehetőség, ki kívánna visszakérdezni az írónőtől? Now, before I would go on, I would like to address the audience and give you the opportunity to ask questions. I hope that you do have many questions. Csak bátran. Ez egy kicsit érdekes lesz, legalábbis közlekedni.
thank you. In the Anglican literature, the women are mostly decoration. Think James Bond. She should be curvy and so on. In the Swedish literature, especially the crime literature that you write, the female character is strong. She's mostly the leading lady, you know. Is that because in Sweden female are strong? Or are females strong in Sweden because we have been pictured that in the literature? A kérdés az arra vonatkozik, hogy ha az angol száz irodalmat megvizsgáljuk, ott általában a nő dekoráció a férfi mellett, gondoljunk csak a James Bond történetekre. Ezzel ellentétben a skandináv, illetve a svéd irodalomban a nő sokkal inkább erőteljesebb szerepben tündököl, és a kérdés az arra vonatkozik, hogy maga a svéd nő általánosságban is ilyen erős, vagy esetleg csak a férfiakkal ellentétben nyilvánul ez meg, illetve a valóság az mennyire tükrözi vissza a könyveket? I agree with you that we have a tradition of portraying strong women in literature in Scandinavia. And if we look at the crime scene, I think the most recent example is probably Stig Larsson's Lisbeth Salander. But I'm not sure whether, you know, Swedish women are actually stronger and more liberated than our European friends. I think not. I mean, in real life. But for some reason, it has been a tradition to describe it that way in literature, and maybe also it's because many of our readers are women, and it appeals to them to read about strong women. Just could be one explanation. What do you think, Kristina? Egyetértek, mielőtt Kristina válaszol, egyetértek azzal, hogy az ábrázolás módja nagyon erős a skandináv nőknek. Például a Stig Larsson legutóbbi könyvében is ezt láthatjuk. Azonban én nem feltétlenül gondolom azt, hogy maga a skandináv nő úgy önmagában erősebb lenne, akár az európai többi hölgyhöz hasonlítva. Inkább ez csak a bemutatásmód. De erről mit gondolsz te, Kristina? It's a really difficult question, what came first here. I do know that in terms of gender equality, Sweden is way ahead of great parts of the world, I would say, which, very important to say, doesn't make it perfect in any way, but we have come a long way. And that is, of course, reflected in literature as well. I would actually like to disagree a bit about, yes, when it comes to James Bond, women, it's only there to look good, but in other cases like Dennis Lehane, Peter Robinson, John Connolly, even Stephen King, I would like to include, women can actually be really strong characters, and are just not can, they are strong characters, also main characters. So I think that we have a variety of writers which follow different patterns, and women are not always portrayed, thank God, as weak and just as an accessory to a man. That is actually the best answer I can come up with. I'm sorry. Ez egy nagyon nehéz kérdés. Svédországban alapvetően a nemi egyenlőség kérdésében előre haladottabb állapotban vagyunk, jól lett közel sem tökéletes még, amit elértünk, de jóval nagyobbnak minősíteném a nemi egyenlőséget. Ezzel együtt nem értek egyet ezzel a megállapítással, hogy mondjuk csak James Bond mellett dekorációs elemként szerepelnek a nők. Ott van Dennis Lehane, John Connolly vagy Stephen King, akik szintén bemutatnak erős nőket, de így összességében annyit mondanék, hogy ez egy jó nehéz kérdés, de nem feltétlen értek egyet. Következő kérdés. Hello, nice to meet you, and my name is Susanna Sass, and my question is, in a crime story you always have to have a victim. How do you find your victims? Because when I think about when I write a crime, I love crime stories, but to start writing, don't you feel sorry for the victim? Jó napot, üdvözlöm Önöket, Szász Zsuzsannának hívnak. Az van a kérdésem, hogy hogyan találják meg az áldozataikat? Mert hogy ugye ez egy fontos kérdés, és hogy nem éreznek szánalmat, vagy nem sajnálják őket, amikor úgy beleszövik az áldozatot a történetben?
another good question, I would say. I am completely merciless. People die in my books, and I can't even begin to say how sorry I am about that. I have killed men, women, old people, young people, kids, babies. Did I ever feel sorry? I would if it had been a true story, if it had somehow happened in real life. But to me, fiction is fiction, and if I would ever feel guilt, I would strongly feel that I would need to correct the story somehow. Then I would feel that something was wrong with it. For me, the whole thing with fiction is that there is some safety and comfort in that it didn't happen. And if it's too much, I can always close the book when I read it and say, okay, enough for today. That's like watching a movie that gets too scary, you can just turn it off. So, of course, I care for the story, and I don't want people to think of it as too much, but at the same time, I stay faithful to the genre that I'm writing in, and many things happen also in real life, and I don't see a problem with writing about that. Nagyon jó volt a kérdés. Én sajnos nagyon kegyetlen vagyok, és a történeteimben folyamatosan csak halnak meg az emberek. Legyen szó férfiről, nőről, fiatalról, idősről, gyerekről. Egyáltalán nem nagyon érdekel az, hogy mi történik velük. Igazából ez maga a történet, ez egy kitalált történet, és hogyha nekem bűntudatom lenne azzal kapcsolatban, hogy meghalt valaki, van egy áldozat, akkor az azt jelenteni, hogy valami nem jó a történetben, és újra kellene azt írni. Én ezt így biztonságosnak érzem, illetve még azt is hozzá szeretném fűzni, hogy fontos, hogy az olvasó eldöntheti azt, hogy becsukja a könyvet. Hogyha ez már túl sok neki, csak úgy, mintha egy túlságosan is ijesztő filmet nézünk, akkor is ki lehet kapcsolni a televíziót. I totally agree with Kristina, and I don't feel bad about killing people either, but it's fiction. And another question you get very often is, do you ever get scared writing? No, but we have several Swedish colleagues that claim that they get really scared when they write, and I just don't believe it. But there's another interesting thing when you talk about the victim. Of course, the victim can be somebody who gets killed in the beginning of the book. It's very common, but mostly it's quite kind of interesting if you can sort of twist that definition of who's the victim, because often the person who commits a crime is also a victim in some sense, and if you can sort of describe that and how that process of making a person a perpetrator, how that process looks like, then you have accomplished something interesting, I think. Teljesen egyetértek mindazzal, amit Kristina elmondott. Ugye itt a fikció talán már az elménknek a szüleményéről van szó, és én magam sem kímélem a szereplőimet, én is gyilkolászom őket, és érdekes az, amit viszont néha feltesznek nekünk kérdést, hogy a svéd kollégáimmal ez megtörténik bizonyos kollégákkal, hogy elkezdenek félni a saját történetek írása közben. Én egyáltalán nem tapasztalok ilyesmit, viszont amit kiemelnék az, hogyha egy kicsit megcsavargatjuk az áldozatnak a fogalmát, akkor ugye nem csak arról van szó, hogy aki a tényleges áldozat szerepel az áldozat szerepében, hanem az elkövető is valamilyen szempontból áldozat, és hogyha ezt kicsit jobban leírjuk, kicsit jobban megértjük, akkor egy sokkal teljesebb történetet kapunk ezáltal. Következő kérdés. Next question. Magyarul tenném fel. Ez engem nagyon régen foglalkoztat, illetve amióta ez a lehetőség létezik. A svéd az egy germán nyelv, és ezért egyes szám harmadik személyben, ugyanúgy, mint az angolban meg a németben, meg kell adni a személynek a nemét, tehát hogy he or she, vagy pedig ugye a németben is, és a svédben is így van ez, viszont most bevezették a lehetőségét a semleges nemű egyes szám harmadik személyben lévő névmásnak, a hen, és azt szeretném megkérdezni, hogy örülnek-e ennek, hogyha nem gond, akkor én ezt el is mondom svédül nekik, jó? Jó. Så min fråga är jättesnabbt att
på svenska måste man alltid använda hon eller han när man beskriver någon. Men nu finns det möjlighet att använda hen. Är ni glada? I have never used the new word hen, and I don't see a future where I will. I totally respect the fact that people might, for private reasons, have a difficulty in saying if they would like to be referred to as a he or she, but that's a different question. I think I'm just old school. I would write he or she as an expression. Yeah. Ami engem illet személyesen, én ezt teljesen kizártnak tartom, hogy valaha is ezt a semleges nemű személyes névmást alkalmazzam. Természetesen vannak olyan esetek, amikor valakire úgy kell utalni, amikor ez hasznos lehet, de én egy ilyen régi vágású motoros vagyok, aki valószínűleg ezt nem fogom használni. From a language standpoint, I can absolutely see the need for the word hen, but I've chosen never to use it in my books because it's such a political statement using it. It's so connected to a special movement of feminists in Sweden, and I just don't want my books to be political in that way. So I've chosen not to use it, but I think it's a good thing that we have that word. It makes it easier sometimes. Én látom nyelvi szempontból a szükségét ennek a semleges személyes névmás bevezetésének, azonban jó magam sem fogok élni ezzel, és nem fogom alkalmazni majd a könyveimben, mert úgy gondolom, ez egy politikai nyilatkozattétel, ha én ilyet alkalmaznék, és egy konkrét mozgalomhoz kapcsolódik, a feminista mozgalomhoz a használata, amelyet én inkább a műveimben kerülnék, azonban magával a ténnyel, hogy egy ilyet bevezettek, azzal egyetértek és jó dolognak tartom. Ez bizonyos esetekben megkönnyítheti a kommunikációt. Do you have gender-neutral pronouns in Hungarian? Yes. A magyarban van semleges személyes névmással az egyes szám harmadik eset kifejezésé. Lassan elérkezünk a beszélgetés végéhez, ezért már csak egyetlen kérdésre van lehetőség. We are approaching the end of our conversation, so I have time for only one last question. Mit én fogok feltenni? That I will reserve for myself. Az eddig megalkotott karaktereik szereplők közül volt olyan, aki menet közben egészen másképp kezdett el viselkedni, mint amit eredetileg elképzeltek, elterveztek? Has it ever happened to you that you had a character in mind, you started writing, and they started acting differently in the process than what you had originally thought? Has this change ever occurred to your characters? It has once. I thought it was just a myth, something that writers said to sound pretentious or something. But then it actually happened to me. I constructed my first main character, Fredrika, and I kind of made her not exactly like myself, but we had lots of things in common. And then I wrote in the first book, the last line was basically that she was pregnant. Then I realized when I wrote the second book that I had planted something in the first book that I had to deal with and take care of in the second book. The baby couldn't just vanish. And it was like, okay, so she has a child now. Well, anyway, she can have one more. So suddenly she had 2 kids, and when she had 2 kids, she could just as well get married. And now 5 books later, I don't know her anymore. We have nothing in common. Igen, ez megtörtént velem egyszer. Én korábban azt gondoltam erről, hogy ez csak olyan írói mítosz, és ez velem nem fog előfordulni, de az első könyvemben a főszereplőt kicsit az én karakteremre, jellememre formáltam, és az volt az egyik utolsó kijelentés, hogy várandós a hölgy a könyv végén, és a következő könyvben, a második részben pedig ezzel valamit kellett kezdenem, hogy most akkor 1 gyereke van, hát akkor már lehet kapásból 2, akkor miért ne házasodjon meg, és igazából teljesen eltávolodott úgymond attól, amit eredetileg szántam neki. A gyereket akár el is tüntethettem volna igazából, de úgyhogy igazából az 5. könyv már később meg az egész teljesen külön életet élt, úgyhogy igen, ez megtörtént velem.
I think for me that small things changes all the time, but the main plot, the big, you know, how the characters are constructed, how they think and act, very rarely changes. Inkább csak kis változásokról tudok, vagy változtatásokról beszámolni. A fő vezérvonal, a történetvonala, illetve a fő karakterek, azok meglehetősen állandóak. Köszönöm szépen a válaszokat. Thank you very much for your participation. Thank you. Thank you. Köszönjük szépen. Thank you very much. Thank you very much to all four of you for a very interesting discussion. And now you all understand why I have the best neighbor possible in Camilla Grebe, right? Köszönöm szépen a részvételt, és remélem, hogy most már önök is megértik, hogy miért mondhatom el azt, hogy Léviben tulajdonképpen a lehető legjobb szomszédra leltem. But you also understand that I lock my door in the night. Arra is magyarázatot kaptak, hogy miért zárom be éjszakára magamra az ajtót. And that's not only because of her dog coming after me all the time. És nem csak azért, mert a kutyája folyton a nyomomban jár. And you also know why I was very proud to have Kristina Ohlsson in my team in the embassy in Baghdad. Szerintem azt is sikerült most megvilágítani, hogy miért voltam annyira büszke arra, hogy Kristina Ohlsson a bagdadi kiküldetésem idején velem dolgozhatott. But also that there in Baghdad I was protected by 12 bodyguards day night from her. És 12 különleges testőr védett tőle éjjel és nappal. There were a few other threats as well in Baghdad. De persze azért rajta kívül még más veszélyekkel is kellett szembenéznem ott Bagdadban. But seriously, I just wanted to say that the life of an ambassador in Budapest is extremely varied indeed. Mások fordítva a szót, ténylegesen igaz az, hogy nagykövetnek lenni egy idegen országban nagyon sok különféle programot rejt magában. Earlier today I was visiting a film site, a production site of a major Swedish movie here in Budapest. A délelőtt folyamán egy komolyabb, nagyobb volumenű svéd itt készülő filmnek a helyszínére látogattam el. And I met with some of Sweden's best actors that are producing a major film here in Budapest with a Hungarian team. És egy itteni magyar csapattal együttműködő svéd, igazi kiváló színész gárdával találkozhattam. And in the scene that we saw, the main actor, very famous in Sweden, Mikael Nyqvist, he has a cue which says, "We want to spread happiness in the world." És ez a híres svéd színész Mikael Nyqvist azt mondta ebben a reggeli darabban, hogy a boldogságot szeretnénk mindenfelé szétszórni, osztani. And now in the evening I meet these two lovely neighbors and staff members who say that they want to kill everyone in the world. És a pár órával később itt az este folyamán pedig a szomszédomat, illetve egy korábbi beosztottamat találom itt magam előtt, akik pedig mindenkit meg akarnak gyilkolni. And they don't even feel bad about it. Sőt, még ezt élvezik is, és nem érzik magukat rosszul emiatt. So you see, it's very interesting to be an ambassador for Sweden in Hungary sometimes. Tehát Svédország magyarországi nagykövetének lenni meglehetősen érdekes és sokszínű feladat. Right, if you would like to meet our two authors again, and I'm sure you would, of course they will be available here for you all night, so you can mingle and ask them questions. But they will also be, of course, at the Budapest Book Festival, or book, what's it called? Budapest International Book Festival, or fair maybe. International fair, whatever. At the Millenaris, and it will open on, or actually their participation will be on Friday at 10 o'clock, so you have to be there early. They will sign the books, and you can come to our Swedish or Scandinavian booth, actually, Nordic even. Even Nordic, yes. Even Nordic, yes. The Finnish ambassador confirms. Ma este folyamán lehetőségük nyílik a két szerzővel beszélgetni, dedikáltatni, azonban a most induló könyvvásáron is, a Millenárison péntek reggel 10 órakor lesz az ő szereplésük, nem csak a skandináv, kifejezetten északinak mondható lesz Nordic kiállító sátorban, és szeretettel várjuk Önöket ott. And there are also books in the back here of the bar somewhere.
here tonight that you can buy from the two authors, and of course in Hungarian, and there might be even Swedish or English, I don't know, but at least Hungarian books. Nem vagyok abban biztos, hogy svéd és angol nyelven is, de egészen biztosan magyar nyelven rendelkezésre, látom, hogy hátul bólogatnak, tehát más nyelven is rendelkezésre állnak a szerzők könyvei, meg lehet itt a helyszínen vásárolni azokat. But then there are some things that are free also. The wine is free and the food is free. And it is now served over here. A wonderful spread I can see, so hurry up before... No, I'm kidding. There's plenty of food and more will be coming. But don't tear down the place. Bár a könyvekért fizetni kell, de az ital és az étel az ingyenesen áll rendelkezésre, bőséges mennyiségben nem kell vele sántolni a dologba. Remember, this is a prison, so if you are too violent, we will lock you in. Mivel itt vagyunk az Alcatrazban, hogyha valaki túlságosan erőszakos, nem becsukjuk. Thank you. Let's thank them again with a big hand of applause, and thank you. And enjoy the evening. We will have the jazz duo coming up. They're setting up the music stand here soon, and enjoy the evening. Élvezzék az estét, jó étvágyat kívánok, és nem sokára érkezik majd az együttes is.